lelkükön, számunkon és kiránduláson keresztül vezetett. Amikor először lépésre belecsapott a nehéz kapasni, akkor ez volt, hogy mi egy gyorsan szállt. Na jó, voltak munkák óriás, de többnyire egészen eltöltődtek a kóskendők, nyakkendők, a nyakatók, akik kicsit bátortalan sütőtöltetek, néha riadtak kérdezősködtetek, és a folyosón vigyázni kellett, nehogy a nagyok Piroska és Zsuzsanyi segített át gyermekeket a kezdeményezőségeken, macikat és virágokat osztottak a jó magam is eletik, szolgálatjukalmához. Hamar megtanultak írni, számolni és olvasni. Tornaórán tökélet fellettették a kidobót. Kirándultak a királyézre, és a farsangban elindulás volt a kezdeményezőségeken. Mindenféle versenyeken öregzítettétek az osztály és az iskola hírnevét. Húztatok, ki mit tudom, szerepeltetek, és volt, akiről kiderült, hogy ügyesen énekel. Focizik vagy szabad. Mindig büszkék lehet hozzátok. Csilla néni másodikban érkezett hozzátok, és azóta is ő a bicikét újra felelős. Ha kellett a kopasztigátra, de ha a helyzet úgy hozta, sorogságra szerepelt veletek. Közben összetartó jó kis csapattá lettetek, ha tehetétek, sokat voltatok együtt. Akkor is, amikor nem az iskola szervezettek programot, hanem mit szülők. A Bárka Színházban megvalósíthattátok színészi és jelmeztervezői hálózatokat is. Volt olyan nyár, hogy az osztály javarésze együttben távolozni is. Harmadikban igen sok kalandban volt részletek, jártatok az országházban, a Budai Várban beöltöztetett királynak és királylánynak, majd egy hétig álltatok a patonban, a Kisinóci erdei iskolában. Piroska nénéket jól viselték, mert szerencsére a gumicsipmát jó előre felírták a hozzávaló listájára, így egyáltalán nem aggódtak. Utólag elismerték, hogy a Patak és ti biztos pont voltatok az életükben, akárkit kerestek, az a patakban voltak. Negyedében már közül dolgozunk volt, csak tökéletesíteni kellett azt, amit addigra megtanultunk. Kipróbáltatok és felismertetek. Mi, szüleitek és nagyszüleitek, a tanítónénikkel ehhez csak hátteret biztosítottunk. Süteményeket gyártottunk, ritka saláta alapanyagokért futkostunk az utolsó pillanatban, vagy értetek, hogy időben odaérjetek az edzésre, zeneórára, fogszabályozásra, nagymamához, vagy ahova éppen van. Gyártottunk jelmet, plakátokat, uzsonnákat, olykor még elébet is. Tanultunk veletek békáról, fakopáncsról, megszereztük mellettetek a szükséges angol és német nyelvet. Néha elmeredtünk a kompetencia szó értelmén és a helyes írási szabályok változásain. De azért nem hagyjuk magunkat meggyőzni arról, hogy a gólyaszó pontos éven írja. Egy szóval, mire negyedikesek lettetek, tapasztalt szülők lettünk, és persze ezt mindenektek köszönhetjük. Az ősz hajszálainkat pedig gondosan festegetni kezdtük. Így visszatekintve, úgy tűnik olyan gyorsan eltelt ez a négy év, mint egy pillanat. Kívánjuk mindenkinek a szép emléket maradjanak el, és legyetek továbbra is olyan összetartó jó utakat, amilyen mi a négyünk alatt látjátok. És most pedig, hát ez egy kicsit nehéz rész, remélem, hogy tudom majd magam tartani. A tanítóimhoz szeretnék egy pár kedves szót intézni. Hogy utána olvasom el. Feladat, hogy tolmácsolhatom néhány gondolatot.
Bár nem lehetek a tipőrökök, de mégis úgy érzem, tudom, hogy mit érezhettek, hiszen már én is tanultattam, úgy csúszhattam, olyan gyerekek körül hűztem, akik négy évig több időt töltöttek fel, mint a saját szükségek. Olyan reményeket éltünk át együtt, melyek egész éven nem összekezettek. Nem lehetett ez másképp állatot sem. Még emlékszem, mint ha most lett volna. Itt van a kezemben egy életnél. Atikám, emelt fel és mutasd körbelépél, és a dugat dobra, hogy nyugodtak. Szóval itt ezt a levelet az a piros kanémiéknek. Itt a kezemben az a levél, amelyet mi otthon kicsként törzünk, piros kanémi. Ezzel kopogta száll az ajtókon, hogy megismerhet jövendőt, első sejtet, még az édesó előtt. Nem is tudod, hogy megkönnyítetted ezzel azt a szeptemberi első napot, hisz tudtuk, hogy várod őket, tehát bízhatjuk őket. Nagy nehezen még a két családrajzot is elküldtük, bár rendeltük, hogy mit vársz tőlünk. Gombolt, pálytika, pötyköt. Szerintem ennyi kellett, a többségünk is fiák volt. Jó, tudjuk, a lányok azok mások. Biztosan gyönyörű, színes, autorikus rajzal örvendeztettek meg. Na nem baj, nyáron össze gyakoroltunk, persze nagyon sokat segített. A vált rajzutás itt is elmaradt. Szerencsére hamar rájöttünk, hogy nem kell tőle félnünk, szinte skitveket is elfogad. Aztán lassan elteltek az első hónapok és az első év. Tavasz volt, amikor megörvendeztették mindenkit a bizonyos első ünnepi rendelővel. Szerintem azt is mindenki tudja magával. És hogy még mit értél el ezen kívül a négy év alatt? Mit jelentett tőle a gyerekeinknek? Te voltál a biztonság, a kapaszkodó. Annyit helyett van. A toleráns, igazságos, a partizánban is ez éves. Nem kivételeztél senkivel, ha szükségük volt számítva. Mindig volt egyszer, meghallgatott az őket. Igazi feltűnkú mobileként bármilyen tettél értük. Reggel kiváló kisbocsosatlan volt, egy jó tudnél, ha kellett hajat fontál, ha kellett megdolgáltál, vagy éppen körömlakot mondtál egy évként találkozni. Ha kellett kabátot szereztél az első satikámnak a felsősöktől kölcsön, hogy fogászatra tud vinni télvíz idején, mert az apja úgy gondolta, ha autó hozzá viszi, az majd megrúgja. Hidegtől a kabátot megfogjanak az eszkimók. Emlékszünk a panaszlágára is, melyből éreztük, mindenkiről mindent tudni akar, és információidat olyan ügyesen, diszkréten váltál, hogy a gondok nagy részén látogatlanulát segítettél mindenhez. És még ott van napra, hogy hétvégével számolunk már. Vasárnap este a kádban erre készítjük a gyereket. A súlyos elfoglaltság miatt elmaradt, néha béli voltak sérve, vagy földi lógott. Aztán ott vannak a téli élményeink, a szántózások, a félkontosok. El tudjuk képzelni, milyen kedvet lehetett néha hidegben a latyakban, akár föl a reggel megítulni velük, de tetted, mert tudtad, hogy mennyi örömet okozó ezzel. Képzeld, hogy általában egy időben érkeztünk veled reggelente a iskola közelébe, ha szerencsénk volt, már a szomszéd utcában megpillantottunk, Ati pedig felmérte a helyzetet, a volt rajta a béláltruha, sapka kettő csíva, tutira vette a kórhózát. Ezek a negyedikes magányok, akik ma itt állnak, szeretnek is tisztelnek téged, és az értékrend, amit felépítő megintettél, számomra is követelődőre. Az önök sőnök volt vele. Ha véleményed negatív akart lenni, még azt is olyan kérdőzőt mutat, úgy is itt adta mondja el, hogy rosszul teljesen szinte repdesnek a boldogságtól, büszkeségtől, dicséretnek szeretnék. Soha nem hallottuk, hogy felelhetetlen a hangodat, és mégis olyan dolgokat érzél el egy felpillantással, vagy egy gesztussal, aminek a receptje mi ma is sírhat a görögön. Tudjuk, hogy ez lehet a közösség formáló ereje, de ha a szívünkre tesszük a kezünket, meg kell, hogy valljuk, hogy ez a te érdemed volt. 33 izgő mozgó energia gombát fogadt már bennünk. És ebből a sok homlok egyenes különböző gyerekből hozta egy közösséget kovácsolták, ahol a gyerekek szeretik és tisztelik. Ezt nem tehetted volna meg egyedül,
osztoznod kell az érdemekben csillagjegyvel, és most pedig szeretnék fordulni egy párszor mondani neked, hiszen te egyszer csak, nem is tudom, két éve csak úgy berobbantál hozzám, az éles emlékem veled kapcsolatban, Péteri Tónás szülős látogatás, vagy kirándulás. Elmondom, hogy én akkor mit gondoltam. Először csak gyanakban méregettelek, nem tudtam elni, hogy ez a tanító most megjátsza, hogy tényleg ilyen energikus, ilyen pozitív, ilyen jókedvű, színes egyéniség. Hát meggyőztél, és azt hagyjál, hogy engem, de a gyerekeket is. Akik azért halljuk, mert nehéz jók voltak az elején, ha harc legyen harc alapú, bepróbálkoztak. Te hősiesen álltad a sorat, akár szó szerint is. Kellett pontisztál, biciklisztél, kirándultál, vagy épp megkérdezettél. A terem szép dekorációjára is nagyon-nagyon serényen vettél. Érkezésünkkel az érutányainkkel nyugodt tartás végre, úgy viszont állítottam, hogy megszínesítettél a lopcsosainkat a minden napját. Köszönjük az érdekesítalmas környezetórát, a kirándulásokat, munkázatokat, és a minden második év péntek negyedik óra utáni király a kóstér koncepciót. Voltak a pénteken már a kezén járt iskolában. Elfelejtettem egy rövid belső szeretetet.
Köszönöm.